Jehova tanúi történelmében voltak kiemelkedő események. The Gentile times have ended, their kings have had their day. Advertise! Advertise! Advertise the King and his kingdom! May it be known that we are Jehovah's Witnesses. The New World Translation of the Christian Greek Scriptures. 2013. október 5-e. Egyesült Államok, Jersey City kongresszusi terem. A programot 1830 helyszínen közvetítették 7 fiókhivatal angol nyelvű területein. Mire számíthatunk a 129. évi közgyűlésen? Vajon most is kapunk időszerű szellemi táplálékot? Világosabbá válnak majd bibliai gondolatok? Biztosan. A jelenlévők lelkesen fogadták, amikor Mark Sanderson, a vezetőtestület tagja bejelentette egy bibliatörténeti kiállítás megnyitását. Nagyon szeretjük a Bibliát. Ezért is adtuk a kiállításnak a Biblia és Isten neve címet. Szeretettel meghívunk benneteket, hogy nézzétek meg ezt a gyönyörű kiállítást. Gerrit Lösch, a vezetőtestület tagja összefoglalta a heti őrtorony cikket. De tisztára mostak, de megszenteltek. Guy Pearce, a program elnöklője és a vezetőtestület tagja bejelentette a 2014-es évi szöveget. Máté 6. rész 10. vers. Jöjjön el a királyságod. Ezután bemutattak 2 kisfilmet. Az első felelevenítette, hogy milyen események vezettek a Szentírás új világfordításának kiadásához, és kiemelte, milyen hasznos ez a fordítás azoknak, akik szeretik Isten szavát. Tegyünk most egy kis időutazást. A másodikban Samuel Hurd, a vezetőtestület tagja, interjút készített az amerikai Bétel család 4 tagjával, akik jelen voltak 1950-ben, amikor megjelent az új világfordítás. Emlékszem arra az estére, amikor Nord testvér felmutatta az új világfordítást, és bejelentette a megjelenését. Mindenki nagyon izgatott volt. Ezután Jeffrey Jackson, a vezetőtestület tagja, egy olyan előadást tartott, mely hasonló mérföldkőnek számít a történelmünkben. Örömmel jelentjük be, hogy nemrég elkészült a revideálás. Egy percet sem kell várnotok rá. Közreadjuk az új világfordítás revideált változatát. Biztosan még szívesebben olvassátok majd Isten szavát, ebből a 21. századi angol nyelvezetet használó fordításból. Nos, most már a kezetekben van. Lehet, hogy szeretnétek lapozni, de a lapélek színezése miatt ez nem is olyan könnyű. Hadd adjak egy ötletet. Fogjátok meg 2 kézzel, és csavarjatok egyet rajta. Én nem foglak arra buzdítani, hogy kicsavarjátok Isten szavát, mint az előbb Pierce testvér. Stephen Lett, a vezetőtestület tagja, ezután az átdolgozott fordítás néhány jellegzetességére hívta fel a figyelmet, amely hasznos lesz a szolgálatban és a személyes tanulmányozásban. A Jehova név 6 olyan helyen is szerepel, ahol korábban nem. John Ekran, az amerikai fiókbizottság tagja bemutatta, hogyan lehet használni a JW Library nevű alkalmazást számítógépeken és mobileszközökön. Az a célja, hogy segítsen a Biblia tanulmányozásában. Reméljük, ez az alkalmazás remekül kiegészíti majd a Bibliát, melyet a kezetekben tartotok. Anthony Morris, a vezetőtestület tagja, az Úgy fordították Isten szavát, hogy a helyes értelmet közvetítse című előadásában a fordítási alapelvekről beszélt. Egy jó fordításból az őszinte szívű emberek a hátterüktől függetlenül megértik a Biblia üzenetét.
Ha beleolvastok a Bibliába, látjátok majd, hogy az Új Világ Biblia Fordító Bizottságot ezek az alapelvek vezérelték. Arra buzdítunk titeket, hogy lakmározzatok Jehova asztalánál. Élvezzétek ezt a csodálatos ajándékot, melyet tőle kaptunk, a Szentírás új világfordításának revideált változatát. Az utolsó előadásban David Splane, a vezetőtestület tagja, rámutatott, hogy az átdolgozott kiadás által még Jehova nevének a jelentését is jobban megérthetjük. Tehát mi a lényeg? Nem csak arról van szó, hogy Jehova azzá válik, amire szükség van, hiszen ez azt jelenteni, hogy vannak korlátai. Ő elő tudja idézni, hogy a teremtményei is azzá váljanak, amivé ő akarja. Bizony, ami nagy Istenünk Jehova képessé tud tenni bármilyen feladat elvégzésére, akár a Bételben, akár a Szántóföldön. Imádkozunk érte, hogy amint az új világfordítás revideált változatát olvassátok és tanulmányozzátok, kerüljetek nagyon-nagyon közel Jehovához. Legyen ő mindörökké az atyátok, Istenetek és barátotok.